Álomport hintett a tájra a tél, fenyvesek ágain hűs szél zenél. Hófelhőt bolyhoz fenn, későn, korán, s átsuhan didergő falvak során. Benéz a házakba, s vajon mit lát? Gyertyafényt, ünnepi szép asztalon, parázsló kályhákat, s asztal felett számtalan imára kulcsolt kezet. Számokban, szemekben sóvárgást, hitet, reményt. Várják a megváltót, hogy indul felénk. S megérint vidám és bús lelkeket, hogy átír majd haragot a szeretet. Suttogj most te is egy csendes imát. Kérd, tisztává válhasson majd a világ. Koldusnak, szegénynek kérj új esélyt. Fázónak meleget, sötétben fényt. Hisz parányi remény még él bennetek, betegnek gyógyulást, szebb életet, gyáváknak acélos bátor szívet, megtévedt lelkeknek igaz hitet. Hisz várjuk a megváltást, az újabb csodát, a szeretet, megértés szép zálogát, mert vágyjuk, hogy béke és boldogság töltse be világunk minden zugát. Hölgyeim és uraim, Mentovics Éva Advent című versével szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a 2025-ös hajdúdorogi adventi gyertyagyújtó ünnepi programsorozatunk 4. vasárnapján, a 4. gyertyagyújtás estéjén. Az est első részében a 4. gyertya meggyújtásának ünnepi pillanatának lehetünk szemtanúi. Az adventi koszorú 4. gyertyáját Gurbánné dr. Kujbus Anita települési képviselő gyújtja meg. Ő így val magáról. Gurbánné dr. Kujbus Anita vagyok, 1985. július 28-án születtem egy 3 gyermekes család első gyermekeként. Testvéreimmel nagy szeretetben neveltek minket szüleink. Hálás vagyok gyerekkoromért, szüleink minden tőlünk telhetőt megtettek azért, hogy nyugodt, boldog gyerekkorunk és sikeres életünk legyen. Mellettük meghatározó szerepet töltöttek be életemben a nagyszüleim. A tőlük kapott életbölcsességek a mai napig vezetik utamat. Általános iskolai és középiskolai tanulmányaimat is Hajdúdorogon folytattam. Szeretett kisvárosomnak, szüleimnek és kiváló pedagógusaimnak fontos szerepe volt életem alakulásában. Legfontosabb útravalóként kaptam tőlük az elméleti tudás mellett a hitéleti, valamint az önálló életre való nevelést. Azt, hogy magabiztos felnőttként felkészülten nézzek szembe a világ kihívásaival. Érettségit és sikeres felvételit követően a Debreceni Egyetem állam- és jogtudományi karának hallgatója lettem. 2009-ben szereztem jogász diplomát. Az egyetemi évek alatt kötött barátságok, ismerettségek a mai napig meghatározóak életemben, segítik mindennapjaimat. Az egyetemi tanulmányaim alatt ismerkedtem meg későbbi férjemmel. A Cévisváros pezsgő, fiatalokat csábító életformája helyett a diploma megszerzését követően hazaköltöztünk szülővárosunkba, Hajdúdorogon kamatoztattam megszerzett tudásomat. A hajdúsági többcélú kistérségi társulás volt az első munkahelyem. Közben közbeszerzési referensi képesítést szereztem, majd 2012-ben posztgraduális képzés keretében jogász, közgazdász lettem. Az élet ismét Debrecenbe szólított. 2012 és 2015 között a Hajdú-Bihar megyei kormányhivatal pénzügyi főosztályán pályázati, közbeszerzési és jogi referensként dolgoztam. Egyik fő projektem a vármegyében lévő kormányablakok fizikai kialakításának koordinálása volt. Minden alkalommal, amikor az ügyintézés a kormányablakokba szólít, büszkeség tölt el, hogy egy-egy molinó kiválasztásában, egy-egy munkaállomás beszerzésében, a front office és back office kialakításában tevékenyen is részt vettem. Szakmai munkám legmeghatározóbb időszaka volt ez a 3 év. 2015-ben kötöttünk házasságot férjemmel, Gurbán Péterrel, itt Hajdúdorogon. Családalapítás előtt végleg hazaköltöztünk szeretett városunkba, hiszen nagyon fontosnak tartottuk, hogy gyerekeink a nagyszülők közelében,
a kisváros nyújtotta légkörben nevelkedhessenek. Az életemben iránytűk voltak a nagyszüleim életbölcsességei, tanításai, az együtt töltött idő, a közösen megélt élmények. Gyerekeim és szüleink számára is szerettünk volna lerakni ennek alapjait. 3 gyermek örvendeztet meg minket nap mint nap. Lívia 10 éves, Petya 7 éves, Lóri pedig 4 éves. 2 nagyobb gyerekünk a görögkatolikus általános iskola diákja, míg Lóri a görögkatolikus óvodába jár. Gyerekeink a legnagyobb csodák az életünkben. 2017-ben sikeres jogi szakvizsgát tettem. A szakvizsga megszerzése óta a gyermekvédelem területén dolgozom. Egy családias légkörben működő nevelőszülői hálózat jogi szempontú stabilitását, a nevelőszülőinek adminisztratív munkáját, a hatóságokkal való kapcsolattartást segítem elő növendékügyi előadóként. A szociális és gyermekvédelem működését, alapelveit a gyakorlat által ismertem meg, melyben nagy segítséget nyújtottak angyali munkatársaim, szakmai vezetőm. Jövőbeni terveim között szerepel szociális felsőfokú végzettség megszerzése. Férjemmel közösen családi gazdaság keretében állattenyésztéssel és növénytermesztéssel is foglalkozunk. Férjem törstenyésztőként hortobágyi rackajuhokat tenyészt. Jelenleg a munkám és családom mellett a települési képviselői teendők töltik ki mindennapjaimat. 2019-ben az önök bizalmának köszönhetően Hajdú-Dorogváros települési képviselője lettem, majd 2024-ben ismét felhatalmazást kaptam ezen nemes feladat elvégzésére. Jelenleg a Pénzügyi, Gazdasági, Vállalkozásfejlesztési és Mezőgazdasági Bizottság elnökeként, az Ügyrendi és Kulturális Bizottság állandó tagjaként is részt veszek a város életét befolyásoló döntések előkészítésében, megalkotásában. Képviselői munkám során nagy hangsúlyt fektetek a lakosokkal való kommunikációra, észrevételeik, panaszaik kezelésére, megoldására. A szüleinktől, nagyszüleinktől kapott értékek, hagyományok, örökségek és hitéleti nevelés mentén igyekszünk életünket élni, ezen tanításokat átadni gyermekeinknek, a jövő generációjának. Felkérem Gurbáné dr. Kujbus Anita települési képviselőt a 4. szárgyertya meggyújtására és ünnepi beszédének megtartására. Tisztelt ünneplő közösség, kedves hajdúdorogiak! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy mint Hajdú-Dorogváros önkormányzatának települési képviselője az imént meggyújthattam a városi adventi koszorú 4. szárgyertyáját. Azért gyűltünk itt össze a város főterén, hogy közösen ünnepeljük a reményt. A reményt a belső tüzünk felizzítására, ami segít minket abban, hogy ne veszítsük el hitünket a világban. A gyertya meggyújtásával emlékezzünk arra, hogy a remény nem csupán egy érzelem, hanem egy aktív döntésünk is. Hogy ezzel mire is gondolok? Szemléltesse ezt egy kedves kis történet. Egyszer régen egy kis falu népe reggelre óriási havazásra ébredt. A váratlan tél egy éjszaka alatt havazott be mindent. Az embereket hideg és sötétség vette körül. Elkeseredetten keresték a megoldást, hogyan is tudnák túlélni ezt a nehéz időszakot. De sokan, és de gyakran érezzük ezt a mindennapjainkban. Egy bátor kisfiú, aki a faluban élt, úgy döntött, hogy kitör a sötétségből. Kiment a hóba, apró fáklyát készített,
majd elindult, hogy megoszta a fényt a falubeliekkel. Ahogy haladt a falu utcáin, az emberek sorra csatlakoztak hozzá, és mindannyian megosztották, amiük volt. Meleg takarókat, ételt, ölelést, beszélgetést és egy kis nevetést. A kisfiú fáklyájának fénye egyre erőteljesebb és nagyobb lett, hiszen a falu egésze összefogott. Ez a történet emlékeztet minket arra, hogy a remény egy fény, amely ragyoghat a legsötétebb időkben is. A 4. szál gyertyalángra szimbolizálja a reményt abban, hogy mindig van út, mindig van lehetőségünk, még ha a körülményeink nehezek is. Tegyük fel magunknak a kérdést, mit tudunk tenni azért, hogy saját fénysugarunkat meggyújtsuk, és hogyan tudjuk azt megosztani másokkal. Hogyan tudunk egymásnak segíteni az adventi időszakban is. Mert ahogy a régi mondás tartja, a remény a jövő fényét hozza el. Egymás segítésével, biztatásával tegyük a világot egy kicsit fényesebbé. Legyünk angyalok ebben a sokszor sötét, hideg világban. Ebben a feladatban nyújt nekünk segítséget Jézus, a világ világossága, és amikor befogadjuk őt, mi is fénnyé válunk általa. Keresztényként a mi feladatunk, hogy a remény, a fény és az igaz szeretet hordozói legyünk a körülöttünk lévő embereknek. A fény mutatása azonban nem azt jelenti, hogy magunkat állítjuk a középpontba. De akkor mit is jelent? Az embereknek szükségük van arra, hogy érezzék, nincsenek egyedül. Az ünnepi időszakban a közösség ereje rendkívül fontos, a havas világban a bátor kéz, mely segít, felmelegítheti a szíveket. Azáltal, hogy segítünk másokon, mi magunk is gazdagabbá válunk. Az igazi ajándék a figyelmünk, szeretetünk és a bizalmunk. Legyünk a világban olyan fényforrások, akik képesek megosztani a szeretetet, a megértést és a támogatást. Legyünk nyitottak arra, hogy segítsünk embertársainknak, hogy érezzék, számítanak és értékelik őket. Ne féljünk hát lehajolni rászoruló embertársainkhoz, nyújtsunk védő kezet, egy tál meleg étellel, egy pár meleg csizmával, tiszta ruhákkal, kedves szóval, vagy csak egy mosollyal. Ne sajnáljuk az időt gyerekeinkre sem. Az adventi időszakban még inkább szenteljünk időt a közös játékra, készületekre. Díszítsük közösen ünnepi öltözetbe otthonunkat, süssünk közösen karácsonyi mézes kalácsot, forró csokizzunk, hógolyózzunk, beszélgessünk, meséljünk gyerekkorunk karácsonyairól nekik, és meglátjuk, szép lassan a szívünk is ünnepi öltözéket ölt, fényesebbé válik. Ezzel a fénnyel tudunk utat mutatni a körülöttünk lévő embereknek, a kis Jézus eljövetelének. És ha sikerül meggyújtanunk szívünkben a fényt, még egy tanácsot szeretnék adni, kedves hajdúdoragiak, az ünnepi vacsora eltöltésére. Tegyünk az ünnepi asztalra a vacsora mellé egy narancsot. És miért pont egy narancsot? A narancs segíthet nekünk megérteni az ünnep, a karácsony és a mindennapok lényegét, azt, hogy mi is igazán fontos az életünkben. Az asztalon lévő narancsban nincs rohanás, sem vásárlási verseny, sem családi veszekedések sora, csak is az értékek. Egy kedves kis történetet olvastam az adventi beszédem készületei közben. A történet egy kislányról szólt, aki árvaházba került. A karácsony közelettével egyre több árvaházi gyerek mesélt neki a mesés árvaházi karácsonyról, a finom menüről és a minden gyereknek járó karácsonyi ajándékról, egy szem narancsról. Igen, egyetlen narancsról. A karácsony közeledett, a kislány pedig izgatottságában nem bírt várni, megreste az előre feldíszített karácsonyfát. Az árvaház igazgatója, aki egy megkeseredett ember volt, rajta kapta és büntetésből eltiltotta az ajándéknarancstól. A kislány sírva szaladt vissza a szobájába, ahol a későbbiekben a vacsora alatt tartózkodott. Nem szerette volna végignézni, hogy mindenki megkapja a narancsát, csak ő nem. Az ünnepség után a többi gyerek mosolyogva tért vissza a könycseppjeivel küzdő kislányhoz. Egyetlen szalvétával a kezükben. A szalvéta pufi volt és illatos.
meghámozott narancsgerezdek voltak benne. Minden gyerek a saját narancsából félrerakott neki egy gerezdet, hogy neki is legyen karácsonyi narancsa. Ez volt élete addigi legszebb karácsonya. Az asztalra tett narancs tehát emlékeztessen mindannyiunkat arra, hogy a tartalmatlan, felszínes, rutinszerű esemény helyett a valódi szeretet megélésére törekedjünk. Tegyük értékessé a készülődés napjait, a szentestét, a karácsonyt, mindennapjainkat, hiszen ez csak rajtunk múlik. Kedves hajdúdorogiak, kívánok mindannyiójuknak áldott karácsonyi készülődést, reményt a megváltó Jézus megszületéséhez, kívánom, hogy szívük, lelkük teljen meg fénysugárral az ünnep elérkezésére. Hálásan köszönöm Horváth Zoltán, Hajdúdorogváros polgármesterének felkérését, melynek nagy örömmel és hálával tettem eleget. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket, szép estét kívánok mindenkinek! Hölgyeim és uraim, az elkövetkező percekben kulturális műsorral kedveskedünk önöknek a Hajdúdorogi Szivárvány Hagyományőrző Egyesület által. A Hajdúdorogi Szivárvány Hagyományőrző Egyesület 2007-ben alakult. Fő tevékenységük a néptánc, mellette kórus és színjátszókör is bővíti a repertoárt. Bejárták az ország szinte minden táját, de több külföldi országban is szerepeltek. Számtalan arany, kiemelt aranyminősítés fémjelzi munkájukat. A színjátszó csoportjai már visszatérő szereplője Hajdúdorogváros főterén rendezett adventi koszorú gyertyagyújtási ünnepségének. A várakozás időszaka mindig nagy kihívást jelent számukra, mert szeretnének méltó műsorral szerepelni a rendezvényen. Ebben az évben a Gyermek, a Bölcsek és a Királyok címmel Győri József versének felhasználásával karácsonyi jelenetet adnak elő, melyet kerékgyártóné Balázs Éva drámatanár állított színpadra. A történet Máté evangéliumában olvasható, amikor a napkeleti bölcsek megkérdezték Heródes zsidó királyt, hogy hol találják meg az új királyt. Heródes bosszúból kegyetlen mészárlásba kezdett Betlehemben, ahol minden 2 évesnél fiatalabb fiúgyermeket kivégeztetett. Hölgyeim és uraim, a színpadon a Szivárvány Hagyományőrző Egyesület. Boldogok a pásztorok, s a
Jeruzsálem városát szokatlan hír járja át. Bölcsek jönnek napkeletről, keresik az új királyt. Heródes városában háborgás és kapkodás van. Jönnek a vándorok, és elmondják, hogy mi dolog, ami őket elhozta messzi földről fárasztva. Urunk király, itt vagyunk, tisztelettel hódolunk. Napkeleti hegyek közül hozott ide az utunk. Fényes csillag feltűnése, ünnepélyes tündöklése jelezte, hogy az országban megszületett új királyban. Elindultunk hamarsággal, nem törődve fáradtsággal, a csillagot követtük, az új királyt keressük. Mutassátok, merre van, hadd keressük boldogan. E hírnek hallatán dühös lett az ord király, ám ezt gyorsan eltitkolja, s kedvességgel válaszolja. Új királyról nem tudok, ám de mégis várjatok. Nézzük vénem bölcseit, hát ha tudnak valamit. Addig ott kint várjatok, tovább ne induljatok. Jeruzsálem városát sürgős parancs járja át. A főpapok mind ide jöjjenek, írástudók, főemberek. Velem azonnal tudassát, a gyermek hol lehet. Összegyűltünk, uram király, és köszöntünk tégedet. Rendelkezzél szolgáiddal, és add elő kérésedet. Nem jó kedvből hívattalak, ám de ha így esett, mondjátok meg a Krisztusnak, hol kell megszületnie. Nem ő lenne az a gyermek, kit a bölcsek emlegetnek? Nem gondoljuk, uram király, hogy a Krisztus már itt lenne. Szent városban, szent nép között, annak nagyobb híre lenne. Idegenek tudnak róla, s mielőttünk titok volna. Ám de szóljon az írás, rég megírta, ami kell. A Krisztus, ha megjelent, szülőföldje Betlehem. Ti most mind elmehettek, és a bölcsek bejöhetnek. A szívében dúló vihart nagy erővel alányomja, és ördögi ravasztervét ügyesen eltitkolja. És amikor a bölcsek bejöttek, nyájasan ezt mondja. Menjetek a csillag nyomán, és elérkeztek Betlehembe. Ott meglátjátok az új királyt, ha valóban igaz lenne. Fényes csillag mutatta eddig az utat, hisszük, hogy megláthatjuk az új királyunkat. Csak menjetek, barátaim, mindent jól megfigyeljetek, visszafelé megpihenni, hírt mondani, ne jöjjetek. És a bölcsek tovább mennek, Betlehemig meg sem állnak. Megtalálják jászolágyban, s hódolnak az új királynak. Tudjuk, kicsi gyermek, királynak születtél. Királyok királya, örökre te lettél. Lábad elé tesszük szívünk ajándékát, aranyat, tömjént, jó illatú mirhát. Köszönjük Csinéknek ezt a látogatást. Az ég csodajelét, angyali látomást. És amikor csendre térve, szemükre szállt csendes álom, mennyei fény villanása ragyog fel az égyi tájon. Figyeljetek, Heródeshez ne menjetek újra vissza, mert gyilkos szíve szándékától a ti szívetek legyen tiszta. Hódolatok végeztével el is mennek más irányba. Hiába vársz, hazug király, Jeruzsálem városában. Isten dicsőítésére a föld népe összegyűlt,
mert az új király megmenekült. Dicsőség az Úrnak, aki elküldte az ő fiát. Hálát adok néked, Istenem. Szeresd őt és tárd ki lelked, Jézus szól majd te hozzád. Szíved hangja zengni, úgy legyen. Krisztusom, Jézusom, én Uram, Istenem. Téged szomja az agyam, úgy legyen. Isten báránya, éltünk feláldozta önmagát. Áldott vagy te, Jézus, mindenem. Hozsánna a magasságban, dicsőség, ó Istenem. A mennyben szól az ének, úgy legyen. Szeretlek, Istenem, fogadd el életem. Csak te benned bízom szüntelen. Adj erőt, Istenem, hadd legyen életem. Neked tetsző tiszta bűntelen. Hogyha Jézus újra eljön, mint dicső király, ott fenn a mennyben kit megváltott, mindenőtte áll. Szeretetből jött el közénk, szeretetet hirdető, békességet, vigaszt talál nála minden szenvedő. Szeressétek ti is egymást, úgy megsegít titeket. Születése szent ünnepén, áldás, béke veletek. Nézzünk tiszta szívvel a csillagos égre. Segítsen az Isten igaz emberségre. Idegint a nap a felhőtől. Ma nem leszel, ma nem mehetsz egyedül. Fények csillognak minden fenyőfán, és egy télapó is átköszön az utcán. Ez a szeretet ünnepe, mindenkinek kell a színe, s a köszöntés hallatszik messzire. Egy csillag szóró világít a sötétben neked, a hidegben a szeretet lángja fűti a lelkedet. Lángolj fel, de csodás érzés most nekünk, legyen a karácsony a legszebb ünnepünk. A város ünnepülve öltözik, ünnepli az érzést, ami a szívekben lakik. Estére a család összegyűl, és a sütőben milyen finom halásül. Csupa fény és csillogás, mosolyog ajándékozás. Szeretném, hogy egy nap sem legyen más. Egy csillag szóró világít a sötétben neked, a hidegben a szeretet lángja fűti a lelkedet. Lángolj fel, de csodás érzés most nekünk, legyen a karácsony a legszebb ünnepünk.
Köszönjük szépen a szivárványcsoport, hagyományőrző szivárványcsoportnak ezt a műsort, amiben volt színdarab is, ének is, és igazán tudunk most már a karácsonyra hangolódni. Köszönjük szépen nekik még egyszer. Hölgyeim és uraim, bizonyára már látták és tapasztalták itt, hogy a színpad körül a téren már állnak ugye a kis bódék, a pavilonok, ahol is a helyi és a környékbeli kézművesek várják önöket az adventi vásárban még most a mai este folyamán, illetve a jövő héten, december 14-éig, pénteken és szombaton 14 és 18 óra között, jövő hét vasárnap pedig már 10 órától itt lesznek és nyitva lesznek a pavilonok. Szerintem, aki még nem tette, érdemes körülnézni, és még lehet, hogy igazi kis kincsre is lelhetünk itt a karácsonyfa alá ajándék gyanánt. Karácsony közelettével segítsük együtt a rászorulókat. Az Angyalszárny segítői által tartós élelmiszert és higiéniai termékeket gyűjtünk rászoruló embertársaink számára. Az adományokat december 12-ig van még néhány nap. Várjuk a Család és Gyermekjóléti Szolgálathoz a Nánási út 19 szám alá az intézmény nyitvatartási ideje alatt. A gyertyagyújtások alkalmával a finom sütikért cserébe pénzbeli felajánlást is tehetünk, amivel nagyban hozzájárulhatunk a gyermekorvosi rendelőben egy játszósarok kialakítására az Angyalszárny program keretein belül. Aki teheti, kérjük segítsen, nagylelkű felajánlásaikat köszönjük szépen. A jövő héten is szeretettel várjuk ide önöket, amikor is Pap Zsolt György, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke gyújtja meg az 5. szál gyertyát, valamint közreműködik a Hajdúdorogi Bocskai Népzenei Együttes és az Akácos út Nóta Klub. Illetve jövő vasárnap már a liturgia után 11:30-től várjuk ide az érdeklődőket az Úton Betlehembe című kísérő programunkra is, mely rendezvény elsőként látogat ide Hajdúdorogra. Egyházközségek és intézmények fognak bemutatkozni folyamatosan, amely majd a gyertyagyújtási programunkban fog kicsúcsosodni. Az adventi 4. gyertyagyújtás programja ezen mindjárt véget ér. A pavilonokban a Gamesz konyhatündérei által készített meggyes mákos rétessel és forró teával kedveskednek önöket. Hálás köszönet érte. De mielőtt lemennék a színpadra, a gyerekeket kérdezem, hogy egyáltalán innen nehezen látszik, de vannak-e itt gyerekek? Ha vannak, akkor azt szeretném kérni, hogy sikítsanak a gyerekek, ha vannak itt. Nincsenek gyerekek. Megpróbálkozom még egyszer, egy kicsit lehet azt mondja, hogy sikítani, hogy wow, aki gyerek. Én hallok, mondjuk, jaj, nagyon jó sikítás, szerintem, hogy a karácsony ez az, a karácsonyfalat még jobban kell majd sikítani, hogy jöjjön az ajándék. Most is egy ajándékkal készültünk nektek. Valaki ellátogat ide, vajon ki lehet az? A Mikulás, így van, a Mikulás. A Mikulásról mit tudunk? Hogy nagy szakálla van, ugye, régóta él, és milyen a hallása? Ugye, ügyes vagy, nagyon rossz a hallása, és csak akkor jön elő, én úgy tudom, azt mondta nekem, én találkoztam vele, mivel rossz a hallása, nem tudja, hogy mikor kell előjönni, hogyha jó hangosan énekelünk neki egy dalt. Mondjuk a Hullapelyhest, azt mindenki ismeri. Jó? Akkor énekeljünk jó hangosan, és szerintem akkor, ha jó hangosan énekelünk, itt lesz a Mikulás, hát akkor 1, 2, 3-ra énekeljük a Hullapelyhest. 1, 2, 3. Hullapelyhest. Den gyermek, vidám ének, van zsákunkban, piros. Nagyon ügyesek voltak a gyerekek, de még ügyesebben a felnőttek. Szerintem a felnőttek mellett még jobban várják a Mikulást. Na most azért ezt megpróbáljuk most már egy kicsit zenei aláfestéssel is, mert még nem látom a Mikulást, lehet nem hallotta, azért nem volt olyan hangos, úgyhogy zenei aláfestéssel is lehet énekelni, és remélhetőleg megjön a Mikulás ott is az ajándék doboz alá, jó? Hogyha meglátjuk, hogy fogjuk csengetni, remélhetőleg hadd szóljon, és énekelünk közben, jó? És ez a Hullapelyhes. Hihetetlen. Hullapelyhes fehér hó, jöjj el, kedves lila. Lehet nézni? Én még nem látom. De hallom. Én már hallom a csengettyűjét.
oldalról. Tapsoljuk meg a télapót! És lehet hozzá menni, biztosan mindenkinek ad valamilyen ajándékot. Az alkalmat és elbúcsúzom mindenkinek, nyugodalmas jó éjszakát, további szép estét kívánok, a viszontlátásra ide a jövő héten is az 5. gyertyagyújtásra. Viszontlátásra! Nézd, ez is boldogság, szépen mosolyog a tél, hol a nyár lehet, nem is gondol ránk, minden hófehér. Nézd, ahogy felhőn át, itt-ott leköszön a fény, fut a szél, csupa piros arcot lát, minden út mentén. Nagy tűz lobog a téren, dob, szól és hegedűk, körtánc forog a jégen, sok szív megszelidül. Gyere, szól már az ének szó, szánkóvár és friskó, így jó ma minden felnőtt gyermekként játszó. Szól már az ének szó, hintót húz 4 patkó, nézd szép ma minden jó, álomnak látszó. Boldogság, hűsen simogat a tél, ha belül ég szívedben a forróság, nem lesz baj, ne félj. Nézd, örök álmot szőr, zöldben ünnepel a fánk, mese szép, égig ír a védfenyő, 10-100 kislánk. Nagy tűz lobog a téren, dob, szól és hegedűk, körtánc forog a jégen, szív megszelidül. Gyere, szól már az ének szó, szánkóvár és friskó, így jó ma minden felnőtt gyermekként játszó. Szól már az ének szó, hintót húz 4 patkó, nézd szép ma minden jó, álomnak látszó. Szálljon az ének, száll szeliden az élet, szép tavasz ébred, hisz a tél sem állandó.